egyszerre csak egy. Jelzés, ami a recept. PET. Az mit jelent, hogy PET? Nem, hanem ez a... palack. Igen, ez a palack, ez a műanyag flakonnak a jelzése. Alu, nagyon jó. Ezt pedig az alumíniumba fogom dobni, ha már kiürül. Ez a fém. Igen, az meg az alumínium a fémhez megy. Ez miből is van? Ez műanyagból van. Itt a újrahasznosító jel, az a kis háromszög. Ez pedig, ha műanyagból van, akkor a műanyag közé fogom beledni. Arra kell figyelnünk, hogy tisztán dobjam bele a zsákba. Tehát, ha kicsikét ki kell mondjuk egy jogurtos poharat, ha ki kell kicsit öblíteni, akkor ne sajnáljam kiöblíteni egyébként, meg belesavanszik, ugye, amíg elviszik. A környezeti állapot jövője egy olyan kérdés, ami kézenfekvőnek tűnik, hogy a fiatalokat sűrűn foglalkoztatja, hiszen az életterük jövőjéről van szó. Nem csoda, hogy rengeteg tanulmány foglalkozik azzal, vajon hogyan érinti őket a kérdés. Az derült ki, hogy a környezeti fenyegetettség ellenére a környezettudatosság nem automatikus. 20 éves időtávban közel arányos arányban vártak javulást és romlást. 50 éves időtávlatban a fiatal korosztály kétharmada romlást vetített előre. Az idősebb korosztály csaknem kétharmada azonban optimistábbnak bizonyult. A legnagyobb környezeti veszélyforrást a fiatalok szerint leginkább az árvizek és a belvizek jelentik, amelyet a szárazság és a vízhiány követett. A fiatalok mintegy fele fél az éghajlatváltozás hatásaitól. Egyéb veszélyek között a fiatalok a szennyezettséget, a hulladékot, a globális felmelegedést, az ökoszisztéma pusztulását említették, és az erdővel borított területek nagysága a válaszadók többsége szerint csökkenni fog. Sziasztok! Milyen csapat vagytok? Mi a ti életek? Kisfa. Ilyen kis növény. Növény? Gaz. Aha. Jó, akkor ilyen palánták vagytok. Adok egy részletet, jó, hogy ne felejtsem el a végén, és én egy keresztrejtvényt készítettem nektek, ami valahogy kapcsolódik a Föld napjához. Lehet, hogy egy-két információt már előző helyeken hallottatok is róla. És a kezdésnél a tanítónéni ott lent említette, hogy hányban volt az első Föld napja, mikor ez 22-én tartjuk, igen, akkor van a napja, és melyik évben volt először megszervezve? 1900, de ott mondta, én hallottam. 40. Nem, később. 70-ben egész, 1970-ben, de akkor még 21-én, de az ötlet nem 70-ben született, hanem egy évvel korábban. Azt akartam mondani, hogy mit is tehettem volna ládába más, ha nem földet, ugye földnapján. Ha jobbra-balra néztek, itt mindenhol receptáblát láttok, ugye? Igen. Na benne, igen.
Hát ezt ugye nem kézzel ültették, hanem már gépesített erővel. Éppen, de nem én fogom valaki. A Csongrádi Napok központi témája évek óta a környezettudatosság köré szerveződik. Az idén úgy gondolták, a több kilométeres túrát olyan állomások beiktatásával színesítik, ami egyre jobban súlykolja a környezettudatos magatartást a diákokba. A teóriát szinte fújják kívülről, de elég ez. Cselekvőképességre inspirálja őket majd, amikor nekik kell a színtérre lépni. A túrán jól vették az akadályokat, ahol az egész iskola részt vett. Komolyabb felkészülést igényelt a 9-esek angol nyelvű prezentációja, az erdők pusztítása, a víz szennyezettsége, az újrahasznosítás témaköre, az önkéntes munka fontossága bemutatásával. De foglalkoztak azzal is, vajon dolga-e az iskolának, hogy az említett témában edukálja a gyerekeket, s hogy a sport miért fontos. Hallgassuk meg őket. Okay, then Marci, can you start? Okay. So the destruction of forests is a very impending danger and it is getting closer every single day. And we must do something about it, because if we don't, we will lose our forests and the biodiversity will increase, because many species of animals and plants will go extinct, and our air will be less clean because the trees give us the oxygen we breathe, and if we lose all the trees, we will lose all the oxygen. So my idea to slow down or stop the destruction of forests is to find some different material with which we could replace wood in the building and furniture industry, and every person who can should plant a tree. And that's all. So, the water and the water pollution. The water pollution is the biggest threat for our environment and for our planet. For example, in India, the rivers are highly polluted and the cigarette butts are heavily polluted all the water. So, we don't have infinite water, so we need to we don't have infinite water, but we use it as we have infinite of it. How we can save up some water? We can use a washing machine, or we can close the tap if we don't need it. The water pollution in industry. For example, in food industry, the water pollution is high because the junk contains highly chemicals, and it gets into the water. And that's all.
Recycling plays an important role in reducing waste and using natural resources. Through recycling, items like plastics, papers, glasses, and metals can be turned into new products. It helps in lowering pollution, but it not only helps in the environment, but also helps to build a new society, more responsible society for future generations. So I will be talking about our recyclation project in the whole world, like the Earth Day. So it helps the sustainability of the Earth, and it helps the next generation to see the beautiful things on Earth. And we can help it by recycling trash by different types, like paper, glass, plastic and metal, because you can separate it and recycle it in different ways, because it's better for the planet, and also you can make new things from it. And that's really important for our future generation, so we should do it if we can. So a volunteer job is really important for our health. If we plant trees, we give home to animals and to birds, and we make fresher air for everyone. Planting vegetables is fun and it's good for our environment. Cleaning up parks by picking up trash is really good for our Earth's health, and we stop hurting animals, and it's fun. Volunteer job can be a really nice program for families. Plastic bags and plastic, as you can see, the oceans are really polluted by plastic and plastic bags. It's one of the most harmful things on the planet. In the ocean there are several rubbish islands made out of plastic, so we should decrease these numbers by using reusable bags. Reusable bag may be out of textile or paper, because reusable bag you can use all year or your entire life, but the plastic bag you can only use once. That's it. It is a very important job of schools and teachers to teach the children on how to take care of their planet and how to cause less waste and how to be more mindful of their emissions. So one of the very important things that they also need to teach them is how to like plant trees, how to take care more of the planet. So they should like do workshops and like activities where they go out into nature and meet and learn about nature, and they plant trees and they just take care of nature and learn how to respect it. So the next thing is very important too. We should buy own products in our local markets. With this little thing we do so much for our planet. There will be less traffic to bring in foreign products. There will be less CO2 emissions. Besides that, if we buy more inland products, we give jobs for a lot of people. Electricity comes from electricity producers like nuclear power plants or coal power plants. Nuclear power plants pollute the ground and the coal power plants pollute the air because they emit carbon dioxide. How we can prevent that? We need to save electricity. How we save electricity and why is this so important thing? How we save electricity? If we go out in the garden or do something in the kitchen, yeah, we turn off the lights and the washing machine is not running every day, so yeah. The
second thing is why saving electricity is important, because the electricity is getting more and more expensive from month to month. And we need to prevent that. And saving electricity is good because we pay less and the electricity producers make less power, meaning less pollution. Thank you. Sports are good for our health. There are so much sports that you can enjoy and spend your free time on them. There are sports that you can do as your hobby or do it professionally as your job, like basketball, football, and so much more. Thank you so much. Gondolom, hogy az idén is olyan játékos feladatok rejtőznek ott az asztalokon, ami közben majd jól fogtok szórakozni, gondolkodni, kreatívkodni, tehát mindenre lesz, gondolom, a délelőtt során lehetőség. Örülünk nektek, mert hát ugye ti vagytok azért mégiscsak a mai délelőttnek a főszereplői, és különösképpen örülünk az ötödik eseknek, hogy három csapattal is próbálkoznak a mai délelőtt folyamán, és nagyon-nagyon reméljük, hogy jól fogják magat érezni, mert a többiek azért már mindannyian voltak már az előző években ezen a tanulmányi letérkedőn, tehát már így tudják, hogy mire számíthatnak. Erősítésül. Percünk van. Most kérlek szépen, jó, hogy kezdjük a számlálást, és rengeteg pontot jelzőt, nem is tudom mondani. Jó, akkor óra indulok. Én megyek körbe, ha valaki gondot van. Megígérhetem, hogy természetesen a város önkormányzat a jövő esztendőben is támogatni fogja majd, hogy egy csapatot vendégül tudjuk látni a tavasz végén, a nyár elején. Tavaly egy ponton múlott? A bónusz feladatot vesztettük. Igen, mert az volt, aki viheted a szemetet. Csak a felé viszont pedig az egészet találták, szóval így vesztettünk pontot. Uh-huh. Hát igen, mégis a felét mi találtuk. Tavaly is ugyanebben a felállásban voltatok? Igen. Igen, meg az előtt is. Az előtt is? Igen. Az előtt is. És mekkora az öröm? Nagyon örök! Számítottatok erre? Nem. Azt hittük, hogy a nyolcadikosok fogják megnyerni, mert azok nagyon nehéz lett volna szerintünk legyőzni.
Akkor alig várjátok. Igen. Szuper. Érezzétek jól magatokat. Köszönjük.